Szeretettel köszöntök mindenkit a 6. előadásunkon, és a 6. előadásnak a következő címet adtam: Miért nem érti egymást a férfi és a nő? Ugye folytatjuk a párkapcsolatnak a témájával, legutóbb is párkapcsolati témát vettünk, akkor a párválasztásnak a nehézségeiről beszélgettünk, hogyan lehet jól csinálni, hogyan lehet nagyon félresiklani, és most úgy folytatnánk, hogy miért nem érti egymást a férfi és a nő, és azt hiszem, hogy nem nagyon kell magyarázni, hogy miért került bele ebbe az előadás sorozatba ez a téma. Ugye az előadás sorozatnak az összefoglaló címe az az, hogy léteznek-e valódi válaszok életünk legnagyobb kérdéseire. És hát azt hiszem egyetérthetünk abban, hogy ez is életünk egyik legnagyobb kérdése közé tartozik, hogy miért nem értjük egymást. Miért nem érti egymást a férfi és a nő. És az első, illetve az előző előadásnak a legvégén egy pár hölgy ott hátul összeállt, és amikor említettem, hogy ez lesz a következő előadásnak a témája, hogy miért nem érti egymást a férfi és a nő, akkor rögtön meg is válaszolták ezt a kérdést, mégpedig úgy válaszolták meg, hogy hát azért nem érti egymást a férfi és a nő, mert a férfi férfi, a nő meg nő. Úgyhogy itt abba is hagyhatnánk ezt az előadást, de azért ennél egy picit mélyebbre fogunk ásni, de azért azt hadd mondjam, hogy egyébként nagyon igazuk volt ebben a témában, és hadd idézzek ehhez kapcsolódóan egy karinti idézetet is, egy nagyon híres idézet ez Karinti Frigyesnek, aki azt mondja: férfi és nő, hogy érthetnék meg egymást? Hisz mind a kettő mást akar. A férfi a nőt, a nő meg a férfit. Szóval, hogy valahogy érezzük is ezt szerintem mindannyian, hogy tényleg két teljesen különböző dimenzió, két teljesen külön világ. Szerintem a legtöbben talán ismeritek azt a könyvet, hogy a férfiak a Marsról, a nők a Vénuszról jöttek. Vannak ilyen klasszikus szakirodalmai ennek a témának, de tényleg, szóval két teljesen külön dimenzió, és az, hogy mennyire másképpen gondolkozik, vagy hogy mennyire más világokról van szó, mennyire más síkon mozog a férfinak meg a nőnek a gondolkozása, az nagyon élesen megjelenik egyébként, és talán az egyik legélesebben a szexualitás vagy a testiség területén jelenik meg, és itt szeretnék idézni egy tudományos kutatást, amit 2015-ben végeztek a Norvég Tudományos és Műszaki Egyetem pszichológiai tanszékén. És ez egy elég nagyszabású felmérés volt, több száz nőt és több száz férfit kérdeztek meg erről a témáról, hogy hogyan viszonyulnak egymáshoz. És hát egyáltalán nem egy meglepő eredmény született, ugyanis a legtöbb nő arról panaszkodott, hogy amikor közeledik egy férfihoz, akkor azt a férfi teljesen félreérti. A legtöbb férfi azt szexuális közeledésnek érti, miközben a nő csak barátilag akar közeledni. Na most a férfiak ugyanebben a felmérésben meg arról panaszkodtak, hogy amikor közelednek egy nőhöz, a nő az csak baráti közeledésként értelmezi, miközben ő meg szexuálisan akar közeledni. Tehát, hogy hihetetlen, hogy mennyivel más a felépítése a férfi és a női gondolkodásnak, és mondom, ez ebben az esetben nagyon élesen jelentkezik, de én nem szeretném most ezt az előadást így a testiségre vagy a szexualitásra kiélezni, és nem is szeretném azokat a jól ismert gondolatokat, vagy jól ismert tételeket hozni, amivel szerintem itt a legtöbben tisztában vagytok. Mire gondolok itt? Hadd kérdezzek például egy olyat, hogy fel tudnátok-e sorolni Gary Chapmannek az 5 szeretetnyelvét? Próbáljuk meg összeszedni. Melyik ez az 5 szeretetnyelv? Minőségi idő. Elismerő szavak. Testi érintés, ajándékozás és szívességek. Jó, tehát ezért mondtam, hogy ezt mindenki tudni fogja, és ezért én nem ezzel kapcsolatban szeretnék csak ismételni, vagy az is olyan
ismert dolog, hogy a nők inkább érzelmi alapon közelítik meg az egész életet, és a férfit is. A férfi sokkal inkább racionális alapon közeledik. Úgyhogy ezeket félretesszük, de azt is tudom, hogy jól ismeritek, hogy a női agyat mihez szokták hasonlítani? Spagettihez, és a férfit gofrihoz, jó. Na ezekről nem lesz most, vagy kevésbé lesz ezekről szó. Szeretnék inkább olyan szempontokat elétek tárni, amelyek kevésbé ismertek. Nem nagyon lehet újat mondani ebbe a témába, tehát erre nem is vállalkoznék, de talán sikerül egy-két olyan szempontot megvilágítani, ami nincs annyira benne a köztudatban, és nem csak azt szeretném felszínre hozni, hogy mik a leggyakoribb okai annak, hogy nem érti egymást a nő meg a férfi, tehát hogy mik a félreértéseknek a leggyakoribb okai, hanem szeretnék olyan szempontokat is adni, olyan gyakorlati tanácsokat is, amelyekkel ez kiküszöbölhető. Tehát amelyekkel legyőzhető az a sokszor áthidalhatatlannak tűnő szakadék, ami elválasztja a nőt meg a férfit, legalábbis ugye kommunikációban, megértésben. Szeretnék gyakorlati tanácsokat is, illetve gyakorlati megoldást is nyújtani erre a problémára. Nem csak azonosítjuk, hogy miért nem érti egymást a férfi és a nő, hanem azon nyomban, ahogy azonosítunk egy-egy területet, megnéznénk, hogy akkor mi lehet, amivel áthidalható az a kommunikációs szakadék férfi és nő között, ami nagyon sokszor ugye jelentkezik az életünkben. Na mi lehet az első ilyen gyakori félreértés? Amit én felírtam, amit most nyilván a teljesség igénye nélkül fogok néhány gondolatot elétek hozni. Az első dolog, ami az egyik legáltalánosabb, hogy ugyanazon szituáció alatt teljesen mást értelmezzünk. Teljesen máshogy érti ugyanazt a szituációt a nő, meg ugyanazt az eseményt a férfi. Hadd mondjak erre egy személyes példát. Nemrég a feleségem felhívott valakit, és miután letette a telefont, nagyon gyorsan tette le a telefont, én szóltam neki abszolút segítő szándékkal, tehát csak a segítő szándék volt a szívemben, hogy máskor nagyon figyeljen arra, hogy hogyan teszi le a telefont, mert én, hogyha most annak az embernek a helyébe lettem volna, akit ő felhívott, akkor én úgy éreztem volna, mintha le akart volna rázni. Tehát én teljesen így láttam kívülről az adott szituációt. Később kiderült, hogy abszolút nem erről volt szó, nem akarta ő lerázni ezt a valakit, csak nagyon zavarban érezte magát, mert egy olyan emberrel beszélt, akivel szemben úgy kicsit zavartan viselkedett, és ebből a helyzetből akart minél gyorsabban menekülni. De semmilyen ellenérzése nem volt azzal az emberrel szemben, csak nehéz volt elviselni ezt a szituációt. És amikor én ezt feltártam neki, akkor még nem is beszéltük meg ezt a dolgot, csak én ezt elmondtam. És később tértünk vissza rá, hogy ő hogyan élte meg. És kiderült, hogy ő ezt úgy élte meg, hogy én csalódtam benne. Hogy azért mondtam ezt a dolgot, mert ugyan javítani akartam, de ő úgy kétségbe esett, hogy akkor én most biztosan csalódok benne, és közben meg szó sem volt arról, hogy én bármilyen csalódást fejeztem volna ki. Egyszerűen az a szándék vezérelt, hogy segítsek abban, hogy legközelebb ne kövesse el ezt a problémát. Tehát egészen máshogy értelmeztük ezt a szituációt, és csak később beszéltük ezt meg. De most hadd kérdezzek valamit, próbálom ezt az előadást nagyon interaktívvá tenni. Hadd kérdezzek valamit. Szerintetek egy olyan szituáció, akár vehetjük ezt is alapul, vagy bármi olyasmi, amikor teljesen mást értünk egy-egy dolog alatt, az hogyan küszöbölhető ki a legkönnyebben? Kommunikáció. Igen, de hogy? Visszakérdezés. Visszakérdezés, köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Tehát a legtöbb probléma egyébként kommunikációs probléma lesz. De ebben az esetben, és a legtöbb esetben a kérdések, azok az egyik legjobb módszer arra, hogy ne értsük egymást félre, mert biztos, hogy ti is azonosítottátok már a saját életetekben, hogy van egy helyzet,
és olyan rögtön ítélkezünk, vagy nem is ítélkezünk, nem rossz indulatból mondunk valamit, csak egyszerűen megítélünk egy helyzetet, vagy hiszünk valamit, vagy gondolunk valamit egy helyzetről, anélkül, hogy megkérdeznénk a másikat, hogy ő hogyan élte meg, te hogyan élted ezt meg. Szóval ez az egyik legfontosabb dolog, hogy kérdezzünk. Nagyon nagyban megkönnyítjük az életünket és a párkapcsolatunkat, hogyha megítélés helyett kérdéseket teszünk fel. Engem mindig megdöbbent, hogy maga az Isten mennyit kérdez. Ott van rögtön a Biblia elején, amikor elköveti az első emberpár a bűnesetet, és megkérdezi az Isten Ádámtól, hogy hol vagy. És azért döbbenetes ez, és utána ezt végig az egész Bibliában nyomon lehet követni, hogy mindig kérdéseket tesz fel az Isten. Pedig ő látja a szituációkat a maga teljes valójában. Tehát nem azért kérdez, mert mintha tényleg szüksége lenne arra az információra, hogy akkor hova bújt Ádám. Hát nyilván látta, hogy hol van. Hanem azért kérdezett, hogy elgondolkoztassa a másik embert. Na most, hogyha az a valaki, aki mindentudó, arra tanít bennünket, vagy ő is kérdéseket tesz fel, akkor mennyivel inkább kell nekünk megfontolni azt, és tudatosítani azt, és gyakorolni azt, hogy kérdezzünk. Hogy mindenek előtt kérdezzünk, még akkor is, ha egy szituáció nagyon-nagyon egyértelműnek tűnik. Nekem nagyon egyértelműnek tűnt az a szituáció, hogy ő le akarta rázni. Szó sem volt arról, hogy le akarja rázni, egészen más volt a helyzet. De ehhez tudatos erőfeszítés kell, mert nem ez jön az emberi természetből, hogy érdeklődünk a másik iránt, vagy hogy így közelítünk a másik felé, hanem egyből inkább ítéletet mondunk. Következő pont, és itt megint kérdeznék tőletek. Főleg a nőktől, de férfiaktól is. Mi egy nőnek az alapvető motivációja? Az alapvető hozzáállása egy kapcsolatban? Mi az alap? Szeretet. Igen, de még lehet konkrétabban. Ugye azt hangzott el, hogy ugye a szeretet. Erről majd egy későbbi pontban beszélni fogunk, de mit jelent, akkor inkább így kérdezem meg, mit jelent alapvetően egy nőnek egy kapcsolat? Gondoskodás. Biztonságot, gondoskodást. Lehet, hogy nem tudom jól megfogalmazni a kérdést, de hogyha kimondom, és azt mondom, hogy egy nő mindig kapcsolódni akar a másikhoz. Tehát ez egy nőnek az alapvető motivációja, hogy egyáltalán, hogy kapcsolatban legyen. Mert hogyha kapcsolatban, tehát ha létrejön a kapcsolat, ha megvan a kapcsolat, ha úgy érzi, hogy ez a kapcsolat stabil, és nem elbeszélünk egymás mellett, hanem kapcsolódok a másik emberhez, akkor biztonságban érzi magát. De ez az irányultság egy nőnél sokkal inkább, mint egy férfinél, hogy ő mindig a másikhoz akar kapcsolódni, érzelmileg 100%-osan jelen lenni a másik embernek az életében. Mondok erre is egy egyszerű példát. Azt mondja a nő, felteszi ezt a kérdést a férfinak, hogy holnap megyünk moziba, ugye? Na most, kedves férfiak, hozzátok szólnék leginkább, amikor elhangzik egy kérdés végén a nőtől az ugye szócska, akkor ne gondoljátok azt, és ne gondoljuk azt, hogy akkor a nő nem tudná. Hanem azért kérdez vissza, pontosan tudja nagyon jól a nő is, hogy igen, tegnap megvettük a jegyeket, és megyünk holnap moziba. Csak azért teszi fel így a kérdést, hogy holnap megyünk moziba, ugye? Mert be akarja vonni a férfit a kapcsolatba.
És ezzel a kérdéssel, hogy holnap megyünk moziba, ugye? Ezzel egy dolgot akar elérni, pontosan tudja, hogy megyünk moziba. De egy dolgot akar elérni, hogy induljon el valami kommunikáció, hogy érezze azt, hogy kapcsolatban vagyunk egymással. Na és hol jön a félreértés? Mit válaszol erre a férfi? Holnap megyünk moziba, ugye? Hát ennyire feledékeny van? Hát nem hiszem el, hát tegnap vettük meg a jegyeket. Értitek? Tehát, hogy ez... És akkor már is félrecsúszott a kommunikáció, pusztán azért, mert más dimenzióban, más síkon mozgunk, és nem figyelünk oda eléggé a nőre, nem figyelünk oda eléggé a másik emberre. Miért hoztam azt, hogy ugye a nőnek az alapvető a nőnek az alapvető motiváció, hogy kapcsolódjon a másik emberhez? Megint mondom, férfiak, ugye mi úgy éljük az életünket, hogy az életünk minden területét egy-egy ilyen dobozként kezelünk. Hogyha munkát végzünk, akkor oda nem fér be más, hogyha a hobbinkkal foglalkozunk, akkor a hobbinkkal foglalkozunk. És itt jön a probléma, hogy a nő, mi bármilyen dobozban vagyunk, vagy bármilyen szobában vagyunk, ő oda be akar menni. És nem csak egybe akar bemenni, hanem az összesbe be akar menni. És ez rémisztő a férfi számára, de ha jó és stabil párkapcsolatot szeretnénk, ha meg akarjuk érteni egymást, akkor megint a férfi társaimnak mondom, hogy engedjük be a nőt az életünk minden egyes szobájába. Ez nem könnyű. Ez nem könnyű. Tudom, hogy nem könnyű. Én is férfi vagyok. De itt is kijön az, hogy tényleg mennyire más világ, és mennyire máshogy közelíti meg a férfi és a nő a dolgokat. Nagyon sokat tehet a férfi a kapcsolatért akkor, hogyha ezt így tudatosítja magába, és egyszerűen beengedi a nőt. És azt mondja, amikor felteszi azt a kérdést, hogy holnap megyünk moziba, ugye? Akkor rögtön ugorjon be, hogy most ez a nő tudja, hogy megyünk moziba, és akkor ne ledorgálja, mert akkor abból veszekedés lesz, hanem azt mondja, hogy igen, holnap, tegnap megvettük a jegyeket, és holnap megyünk együtt moziba. Meg kell erőltetni magunkat néha, hogy így tudjunk reagálni, de nagyon fontos, mert a nő ebből azt fogja érezni, hogy kapcsolatban vagyok a másikkal, és szárnyalni fog a kapcsolat. Jó, következő pont, hogy hol siklik félre nagyon könnyen férfi és nő megértése és kapcsolata. Ezt meg főleg a nőknek mondom. Férfiakra is igaz lehet, de ez meg inkább a nőkre igaz, hogy ne várjuk el a másiktól, hogy kitalálja a gondolatainkat. Nagyon sok nő szeretné, hogyha a férfi kitalálná a gondolatait. De a férfi annál sokkal egyszerűbben működik, mint hogy ilyen bonyolult műveletet tudjon végezni, hogy kitalálja a gondolatot. Lehet benne fejlődni természetesen, de nagyon fontos, hogy erről a nők lemondjanak, és határozott, egyértelmű kommunikációval mondják el, hogy ha van valami. A leggyakoribb szituációt mondom, és hatalmas felkiáltó jelekkel, hogy felejtsünk el egy mondatot, kedves hölgyeim, mégpedig az, hogy amikor megkérdezi a férfi, hogy mi a baj, akkor soha nem mondják azt semmi. Amikor nyilvánvaló, hogy baj van. Tilos ezt mondani. Miért tilos ezt mondani? Mert a férfi úgy fogja érezni, hogy valami őrületesen nagy baj van. És mivel a férfi teljesítmény alapon éli az életét, ezért, hogyha ezt a választ kapja, hogy semmi, annyit azért leszűr, hogy baj van, de hogyha ezt a választ kapja, hogy semmi, akkor még erőszakosabban és még inkább majd próbálja előhozni, hogy mi is van. Erre a nő még haragosabban fog reagálni, vagy még indulatosabban, és aztán ott lesz egy veszekedés, és akkor veled nem lehet semmit megbeszélni. Ide fogunk lyukadni. Annyival hogyan lehetne ezt megelőzni? Inkább visszakérdezem. Hölgyektől várom a választ. Hogyan lehetne ezt megelőzni? Mit mondjunk ilyenkor, amikor úgy jönne a természetetekből, hogy semmi, akkor mit kéne inkább mondani ehelyett? Elmondani problémát.
Hát vagy elmondani a problémát, de amikor baj van, én azt tapasztaltam, hogy akkor nem akartok beszélni a problémáról. Kérdezni. Hát vagy visszakérdezés, de talán őszintén el lehet mondani, hogy figyelj, most nem tudok róla beszélni. Beszéljük meg 2 óra múlva, beszéljük meg este, vagy valamikor, de most olyan érzelmi állapotban vagyok, hogy kérlek, értsd meg, nem tudok róla beszélni. És ezt a férfi meg fogja érteni. Mert ez egy őszinte, nyílt, egyenes beszéd. Azt mondja, jó, akkor majd este visszatérünk rá. És nem érzi úgy a férfi, hogy akkor itt most ég a ház, még azt is hozzátehetitek, hogy nincsen nagy baj, csak most inkább ne beszéljünk róla, jó, mert nem szeretnék. És ezt meg fogja érteni. Az, hogy semmi, azt nem fogja megérteni. Ez tilos, jó? Ez tilos. Jó. Következő probléma, és ezt még meg sem fogalmazom, hanem tőletek fogom megkérdezni, hogy milyen problémáról van itt szó, és egyben hadd ajánljam ezt a könyvet, Vég József, aki ennek a sorozatnak előadója volt pár évvel ezelőtt, pszichológus, ő írt egy ilyen kis füzetecskét, Társas játékok címmel, a sikeres párválasztástól a boldog párkapcsolatig. Ez egy 78 oldalas kis kiadvány, és azért ajánlom, mert nagyon tömören, de benne van a lényeg. Lehet olvasni a témában rengeteg szakirodalmat, de ebben a könyvben nagyon röviden és nagyon tömören benne van a lényeg. És innen szeretnék felolvasni egy esetet, hogy hol csúszik még el a kommunikáció, és hogy miért nem értjük egymást. A feleség így szól a férjéhez. Most már elég nagyok a gyerekek, és azon gondolkodom, hogy visszamenjek-e újra dolgozni. A férj segíteni szeretne a döntésben, és így szól. Hát persze, drágám, jó lesz, ha újra dolgozni kezdesz. Feleség. De akkor mi lesz az itthoni 1000 teendővel, meg a gyerekekkel való rendszeres foglalkozással? Férj. Akkor nem menj, maradj csak itthon továbbra is. Feleség. Persze, mert neked az a legkényelmesebb, ha itthon mindent megcsinálok. Férj, most már kicsit ingerülten, védekezőn. De hiszen soha nem kényszerítettelek, hogy itthon maradj a gyerekekkel. Feleség, most már sértődötten. Most miért vagy ingerült veled? Soha semmit nem lehet megbeszélni. Mindjárt kapod a vizet. Ugye a folytatást már könnyű elképzelni, egy hatalmas nagy veszekedés lesz az egészből. Na mi ez a probléma? Mi ez a probléma? Azzal kezdődik az egész, hogy azt mondja a feleség, most már elég nagyok a gyerekek, és azon gondolkodom, hogy visszamenjek-e újra dolgozni. Erre a férj úgy reagál, hát persze, drágám, jó lesz, ha újra dolgozni kezdesz. Hadd segítsek. Megértette a férj, hogy mit akart mondani a feleség? Nem. Abszolút. Feleség, hogy visszamenjek-e? Aha. Azt kérdeztem. Igen, azt mondja, azon gondolkodom, hogy visszamenjek-e újra dolgozni. De ugye, ha ezt így felolvassuk, vagy elképzeljük a szituációt, azon gondolkozok, visszamenjek-e újra dolgozni. Tehát a szavak szintjén, a kommunikációnak a szavak szintjén, ezt lehet úgy is értelmezni, hogy a férj értelmezte, hogy vissza akar menni dolgozni. De ugye tudjuk jól, hogy a verbalitás, tehát a kimondott szavak, azok hány százaléka a kommunikációnak? Kevesebb. 7. Nagyon kevés. A többi, a testbeszéd, a mimika, a hangszín, a hanglejtés, a hangerő, tehát ezek adják a kommunikációnak a jelentős részét. Itt a férj elkövette azt a hibát, hogy csak a szavakra figyelt. És nem figyelt a többi mögöttes tartalomra. Mi volt az eredeti üzenete a feleségnek? Amikor ezt mondta, hogy azon gondolkodok, visszamenjek-e dolgozni. Mi volt az eredeti üzenet? Mit akart ezzel üzenni a férjének a feleség? Beszélni szeretne az adott témáról, járjuk körbe együtt a témát, gondolatok során. Így van, pontosan. Mint ahogy azt mondta volna, hogy bizonytalan vagyok, nem tudom, hogy visszamenjek-e dolgozni, vagy sem. Beszélgessünk róla, járjunk vissza. Erre azt mondja a férj, hogy igen, menjél vissza. De hát akkor meg ez lesz, vagy akkor nem menjél. És akkor, hát én most már nem értelek téged. És akkor a feleség is, meg a férj is ingerült lett, és az egész megelőzhető lenne annyival,
hogyha az értő figyelmet alkalmazná a férj jelen esetben, de aztán ugyanez igaz nyilván a feleségre is más esetben. Hogyan reagálhatott volna jól a férfi? Mi lett volna a jó reakció ebben a helyzetben? Beszéljük meg. Van ennél még jobb? Jó. Ha visszakérdez, hogy érzed magad ebben? Visszakérdez, az is jó, de még ennél is van jobb. Vannak érvek, meg ellenérvek, nézzük át. Aha, vannak érvek, meg ellenérvek, nézzük át, ez is nagyon jó. Milyen érzéseket kelt benne az egyik másikról, nem? Aha, tehát hogy ezt kérdezi meg, ugye? Hogy milyen érzés lenne, hogyha visszamenni, milyen érzés lenne. Ez is nagyon jó. Hogy tudok neked segíteni? Az is jó. Az értő figyelmet említettem, és utána majd hozok egy példát, illetve ezt a példát folytatjuk, hogy hogyan is néz ki a tökéletes válasz. Ezek is már sokkal jobbak, mint amit felolvastam. De van még jobb. Ugyanis az értő figyelem, ezt angolból úgy fordította a magyar, hogy értő figyelem, de az angol eredeti kifejezés, ez az active listening. Ami azért jobb, mint az értő figyelem, mert kifejezi azt, hogy aktív hallgatás, ugye magyarra lefordítva, csak úgy így olyan magyartalan. Mert benne van az, hogy nem csak ott vagyok és hallom, ez a férfi is hallotta, hogy mit mond a felesége, de aktívan hallgatok. Mit jelent az értő figyelem, vagy az aktív hallgatás? Hogy 100%-ban jelen vagyok az adott szituációban, nem úgy, hogy közben nyomogatom a tévétávirányítót, meg gondolatban egészen máshol járok, hanem úgy, hogy ott vagyok, figyelek a másikra, testbeszédére, mindenére, és az aktivitás meg azt jelenti, hogy vissza is csatolok. Tehát visszacsatolok, hogy értem, amit mondasz. Ezt nevezi a szakma visszatükrözésnek. Mondom, hogy mi lett volna az egyik legjobb válasz erre. Hogy mit mondhatott volna a férj. Valami hasonlót, vagy valami ilyesmit. Ezt jelenti a visszatükrözés. Most, hogy a gyermekek már nagyobbak, foglalkoztat a gondolat, hogy újra munkába állj, de nem vagy benne biztos, hogy ez jót tenne a családnak, meg a gyerekeknek, mert itthon is sok a munka. Tehát visszajelezte, hogy érti a problémát. Értitek? Visszatükrözte, van érzelmi, meg van gondolati visszatükrözés. Amikor érzelmi visszatükrözés van, akkor az érzelmeket adom vissza, amikor meg gondolati visszatükrözés van, akkor meg a gondolatokat fogalmazom meg újra. És itt sem történt más, a férj érzékelte, hogy elbizonytalanodott a feleségem. Nem tudja, hogy most visszamenjene vagy ne, és én erre reagálok. Nem magára az elhangzott mondatra, hanem a mögötte lévő gondolatra. Ez persze most úgy tűnik, hogy hát ezt hogy lehet elsajátítani, hogyha az ember figyel, akkor nagyon könnyen bele lehet jönni. Gyakorlat kérdése természetesen, mint minden más, de könnyen bele lehet jönni. Szóval ez a visszatükrözés, amikor egyszerűen visszajelzem azt, hogy igen, ugye így gondoltad, és elmondom, hogy én mit értettem meg belőle. Miért olyan fontos ez, és miért nem lesz ez egy közléssorompó, hanem tovább fogja lendíteni a beszélgetést, azért, mert az emberek nagy többségének, de különösképpen a nőknek nem arra van szüksége, hogy megoldásokat mondjunk, kedves férfi társaim, hanem arra, hogy megértsük őket. A feleségét nem megoldást akart a férfitól, a férfi meg egyből megoldást akart mondani. Igen, menjél vissza, ez lesz a jó. Ja, hogyha nem így gondolod, akkor nem menj vissza. Nem megoldást akar a nő, hanem megértést akar. És amikor visszajelez, képzeljétek el, visszajelez úgy, hogy igen, elbizonytalanodtál, mert nem tudod, hogy akkor a gyerekekkel mi lesz a családdal, jól érzem, ugye? Igen, és már folytatja is a nő. Igen. Tehát, hogy amikor megértést, 100%-os igazi megértést tapasztal egy ember, az a kommunikáció az folyni fog tovább. Mert ez a belső reakciója ilyenkor az embernek, hogy igen, és már megy tovább a gondolat. És utána végén ki fog valahova lyukadni ez az egész. Szóval az értő figyelemnek az elsajátítása, hogy jelen vagyok 100%-ban egy kommunikációban, és figyelek,
ez rendkívül fontos. Ezt most nem csak a férfiaknak mondom, ezt a nőknek is mondom. Tehát nagyon-nagyon-nagyon fontos, hogy ezt alkalmazzuk. És most jönne még, amikor külön szedjük, az a rész, amikor külön szedjük, hogy hogyan viszonyulhat jól a férfi a nőhöz, és a nő a férfihoz. Előbb megnézzük, hogy mi a tanácsa a Szentírásnak, hogy hogyan értse meg a férfi a nőt. Hogyan legyen kapcsolatban vele, mire koncentráljon, hogy minél jobbá tehesse azt a kapcsolatot. Egyetlen egy igét fogok idézni, a Kolossé beliekhez írt levél 3. fejezetének a 19. versét. Nagyon érdekes gondolathoz fogunk lyukadni. Kolossé beliekhez írt levél 3. fejezet, 19. vers. Ez tanácsolja, ez a fő tanácsa, nem csak itt hangzik el ez a gondolat, hanem erre nagyon sok helyen felhívja a Biblia a férfiaknak a figyelmét. Ti férfiak, szeressétek a ti feleségeiteket, és ne legyetek irántuk keserű kedvűek. Ti férfiak, szeressétek a ti feleségeiteket. A nőknek más lesz a tanács. Nyilván nem azt jelenti, hogy a nők akkor ne szeressék a férjüket, de más lesz a tanács. De majd oda mindjárt eljukadunk. Miért mondja vajon azt a Szentírás a férfiaknak, hogy szeressétek a ti feleségeiteket? Mert a nőknek a kommunikációs nyelve az szeretet alapú és érzelem alapú. És ez a legfontosabb, hogyha a nő szeretve érzi magát, akkor mindent meg fog tenni a kapcsolatért, hogy az jól működjön. Ha nem érzi magát szeretve, akkor meg félrebeszélés lesz, félrekommunikálás lesz, és meggyengülhet a kapcsolat. Tehát ezért ez a legfontosabb tanács, hogy szeressétek a ti feleségeiteket, mert ebből az érzelemből, ezen az érzelemnek az alapján éli az életét a nő, és viszonyul a férfihoz, kommunikál vele, és még sorolhatnám. De most jön akkor a nagy kérdés, most különösen a férfiak figyelmét kérem, hogy hogyan lehet szeretni a nőt. Vagy úgy is feltehetném az előadás címével összefüggésben a kérdést, hogy hogyan kerüljük el a félreértéseket. Hogyan kerüljük el azt, hogy egy kapcsolatban ne félreértsük, hanem megértsük egymást. Hogyan lehet szeretni a nőt? Az első dolog, amit felírtam ide, meghallgatni. Nem feltétlenül fontossági sorrendben mondom, de meghallgatni. Ez az egyik legfontosabb dolog, amiből érti és érzi a nő, hogy szeretem. Meghallgatni. A férfi, mivel ugye teljesítmény alapon éli az életét, ezért egyszerűen, mint hogyha nem hinné el, hogy nem kell megoldania valamit. Ennyi. Meghallgatni. Hát valamit arra ki kell találni, meg kell oldani. Szinte nem hiszi el, hogy a nő csak arra vágyik, sokszor, hogy elmondhassa. Nem azért, mert megoldást vár a férfitól, csak hogy kiöntse a szívét, elmondja a problémákat, és mivel a másiktól értő figyelmet kapott, ezért biztonságban érzi magát, mert működik a kapcsolat. Tehát ez az egyik legfontosabb, hogy meghallgatni. Aztán a következő. Megint egy nagy titkot fogok elárulni, kedves férfiak, hogy hogyan lehet szeretni a nőt. Beszélgessünk. Beszélgessünk. Nem olyan egyértelmű. A kapcsolat elején még lehet. De aztán ez egyre inkább elhidegülhet, közömbössé válhat, megszokottá válhat. A beszélgetés, tehát amikor nem csak arról van szó, valamikor arra van szükség a nőnek, hogy csak meghallgassa. Valamikor meg arra, hogy beszélgessünk is
a másik emberrel. Az értő figyelemnek, az értő figyelem szabályainak a betartásával, és egyszerűen tudatosítani kell magunkban, hogy a nő, például, hogy ugye minden nap mondjuk a nő szereti megosztani a problémákat. Akár a kapcsolattal kapcsolatos problémákat, hogy ő most úgy látja, hogy ez nem jó. De beszéljünk róla. És éppen azért akarja megosztani, ezt férfiak tudatosítsuk magunkba, hogy a nő azért kezd el beszélni a problémákról, azért akarja megosztani ezeket a problémákat, mert ha megosztja, akkor ő úgy érzi, hogy a kapcsolódás megtörtént, és nem megoldást akar, csak megosztást, és onnastól kezdve biztonságban érzi magát. Na most miért nehéz ez a férfinak? És ezért mondom, hogy nem egyértelmű, hogy beszélgetni. Úgy érzi a férfi, hogy amikor a nő elkezdi felhozni a problémákat, hogy valami óriási probléma van. Óriási baj van. Hát már megint ezzel jön. Hát már tegnap is erről beszéltünk, ma megint van valami új, és előbb-utóbb úgy érzi a férfi, hogy ez az egész kapcsolat, hát ez egy kudarc. Hát mindig csak a problémák, meg akarja oldani, de egy idő után már rezisztens lesz ezekre a felhozott dolgokra, és inkább ne is beszéljünk róla. Már nem beszélünk róla, nincs is a probléma, ugyebár. Sokszor így gondoljuk. Pedig létezik a probléma. Tehát ezt megint tudatosítsuk magunkban, hogy a nő attól, hogy beszélgetünk vele, szeretve fogja magát érezni. És ne féljünk a problémákat kibeszélni, ne féljünk meghallgatni ezeket, ne féljünk beszélni ezekről. Aztán a következő. Most el fog hangzani egy olyan gondolat és egy olyan mondat, amit kívülről meg kell jegyezni, férfiak. Amit tényleg a szívetekre helyeznék, mert hogyha valaki csak ezt az egy gondolatot viszi haza ebből az előadásból, ha csak ezt az egyet jegyzi meg, és ha csak ez az egy jut eszébe majd egy adott szituációban, akkor már nagyon sokat tehet azért, hogy a párkapcsolata az stabil legyen és boldog. Mi ez a mondat? Következőképpen hangzik, hogy a férfi legfontosabb feladata, hogy felkeltse, elnyerje és fenntartsa a nő leggyengédebb érzéseit. Tehát a férfi legfontosabb feladata, hogy felkeltse, elnyerje és fenntartsa a felesége vagy a nő leggyengédebb érzéseit. Ugye az eddigi gondolatokból teljesen egyértelmű, hogy mivel a nő érzelmi alapon közelít, ezért, hogyha a leggyengédebb érzései ápolva vannak, akkor ő szeretve érzi magát. És ha szeretve érzi magát a nő, akkor a nő előtt nincs lehetetlen. Tehát akkor úgy húzza előre a kapcsolatot, hogy a férfi csak bámul. Na most mit jelent ez? Nem akarom nagyon részletezni, hogy mit jelent, mert egy-egy szituációban, hogyha csak ez az egy mondat eszünkbe jut, akkor már sokszor megítéli a férfiak magatartását, amikor olyan keserű kedvűek vagyunk a nők iránt. Ugye ez is olyan sokszor előfordul, hogy 37 fokra felment a testhőmérsékletem, és már lázas vagyok, már minden bajom van, és ne szóljon hozzám senki. Szóval, hogy a férfi hajlamos erre, és keserűkedvű. De hogyha eszembe jut ekkor, hogy akkor most mennyire próbálom én felkelteni, fenntartani, meg elnyerni a feleség vagy a nőnek a leggyengédebb érzését, akkor mindjárt megítél bennünket, hogy akkor itt most nem kéne ilyen morcosan viselkedni. Sokszor ennyi, hogy ne viselkedjünk morcosan. De egy gondolatot mégis szeretnék kiemelni, hogy mit is jelent ez, felkelteni, elnyerni és fenntartani a leggyengédebb érzéseket, és megint csak a férfiak szívére helyezném a gondolatot, hogy az udvarlás időszakának soha nem szabad befejeződnie. Az udvarlás időszaka soha, de soha ne fejeződjön be.
nagyon sokszor befejeződik. Erről is volt egy felmérés, hogy nem igaz az, hogy mondjuk egy régebbi vagy egy hosszabb távú kapcsolatban, amikor már eltelt x idő, eltelt bizonyos idő, hogy a férfi ne tudná, hogy mire lenne szüksége a nőnek. Tudja. Csak belekényelmesedett. Ellanyhult. Nem tartja már olyan fontosnak azt, amit az udvarlás időszakában érdekes módon tudott. Hogy virágot hozok neki, hogy kedveskedek neki, hogy elviszem ide-oda-amoda. Ezeket nem szabad abba hagyni. Na ezt is jelenti többek között, hogy felkeltse, elnyerje és fenntartsa a nőnek a leggyengédebb érzéseit. Mi van még? Még egy pontot, illetve még 2 pontot hadd emeljek ki. És ebből az egyik az, hogy hogyan lehet szeretni a nőt. Megint hatalmas titkot fogok elárulni. Mondjuk el a nőnek, hogy szeretjük. De miért volt ez a mosolygás? Olyan egyértelmű. De higgyétek el, bármilyen nehéz is ezt nekünk elhinni, kedves férfi társaim, a nő azt a mondatot, hogy nagyon szeretlek, soha nem unja meg. Nem unja meg. Mi megunjuk. Na, ne érzelgősködjünk már megint. A nőnek bármennyiszer elmondhatod, soha nem fogja megunni, és mindig mosolyra derül, amikor ezt a varázsszót kimondjuk. Fejezzük ki a szavainkkal a másiknak, hogy szeretjük. Minden nap. Ez egy jó cél lehet, vagy igen, egy jó célkitűzés lehet, hogy innestől kezdve minden nap el fogom mondani neki. Persze kicsit olyan óvodás vagy iskolás módszernek tűnik, és lehet, hogy olyan furcsa lesz a férfiaknak ez az elején, de higgyétek el, hogy nagyon jól működik. Mert ebből a nő egyből megérti, hogy valóban szeretjük. De az őszinte legyen. Természetesen az őszinteség az fontos, mert azért a nonverbális kommunikációt a nő is érti, és hogyha csak úgy szeretlek. Szóval ebből nem fogja leszűrni, hogy valóban szeretjük. Abban legyen érzelem, legyen szenvedély, nyugodtan. Na, és mi a másik, ehhez kapcsolódik, hogy mi a másik, hogy hogyan lehet szeretni egy nőt. Nagyon érdekes, kedves férfiak, hagyjuk, hogy a nő is kifejezze a szeretetét felénk. Ez is olyan furcsa lehet, hát persze, hogy hagyom. De sokszor a férfiak ugye a szeretetnek a megnyilvánulásait, a szeretet kifejezését a gyengeség jelének tekintik. Érzelgőségnek titulálják. Jaj, ne csináljuk már ezt, ne puszilkodjál már annyit, már mennék, haladnék. Tudni kell azt, hogy a nő vele született teremtettségbeli adottsága, hogy babusgatni, pátyolgatni akarja a férfit. A férfi ezt nem szereti, sokszor igen, de sokszor nem. És ezért mondtam, hogy hagyjuk, hogy a nő is kifejezze a szeretetét. Hagyjuk, hogy babusgasson minket, nem olyan rossz az. Vagy ha még úgy is vagyunk ezzel, hogy jó, oké, ennyi puszi már elég volt, és ő még puszilni akar, hagyjuk, hogy pusziljon. Mert megint ugyanaz a lelki háttér van, hogy azt fogja érezni a nő, hogy kapcsolódok a másikhoz. Jó, ugye ne lökjük el magunktól a nőt, amikor babusgatni akar, amikor lehet, hogy nincs kedvünk hozzá. Igen, van ilyen. Van ilyen, hogy nincs kedvünk hozzá. De hogyha látjuk a nőn, hogy ő most babusgatni akar mindenáron minket, akkor menjünk vissza egy kicsit gyerekbe. És hagyjuk ezt. Jó, lehetne még folytatni a sort, áttérünk a nőkre, hogy mit tanácsol a nőknek a Szentírás, hogy hogyan kapcsolódjanak, vagy hogyan fejezzék ki a szeretetüket
a férfiak felé. Az előbb a Kolossé 3.19-et említettem, most a Kolossé 3.18-at fogom említeni, nyilván itt egymáshoz kapcsolódva tárja fel nekünk ezeket az alapelveket a Biblia. Na, mi szól vajon a nőknek? Következőképpen olvasom az igét. Ti asszonyok, engedelmeskedjetek a ti férjeteknek, amiképpen illik az Úrban. Ti asszonyok, engedelmeskedjetek a ti férjeteknek, amiképpen illik az Úrban. Na, nem tudom, hogy hölgyek mennyire szimpatikus ez a gondolat. Sokszor félreértelmezik egyébként ezt az elvet. Mert sokan úgy vélik, vagy azt gondolják, úgy első ránézés, hogy az azt jelenti, hogy amit mond a férfi, úgy kell csinálni. Szó sincs róla. Nem erről szól. Azért van ott a végén ez a gondolat, hogy amiképpen illik az Úrban. Tehát ez nem azt jelenti, hogy akkor én nekem mindent, vagy hogyha nő vagyok, hogy akkor mindent meg kell csinálnom, amit a férjem mond. Szó sincs erről. Hanem amikor ezt mondja a Szentírás, hogy ti asszonyok, engedelmeskedjetek a ti férjeteknek, amiképpen illik az Úrban, akkor azt próbálja megértetni a nővel, hogy a férfi az nem ugyanúgy működik, mint ahogy a nő. Nő nem ugyanabból fogja érezni azt, hogy ő szeretve van, meg hogy ő elfogadva van, hogy állandóan azt mondogatjuk neki, vagy mondogatjátok a férfinak, hogy nagyon szeretlek. A férfi előbb-utóbb ettől be tud sokalni. Sokkal szerencsésebb például, és sokkal jobban érti a férfi, ha a nagyon szeretlek helyett, vagy a szeretlek helyett valami hasonlót mondatok. Olyan jó, hogy ilyen racionálisan tudod a pénzügyeinket intézni. Férfi ettől. A férfi abból ért, hogyha tiszteled és elismered. A férfinak a nyelve nem a szeretet és az érzelmek, hanem az elismerés és a tisztelet. Ezt a nyelvet. A férfinak meg kell tanulnia a szeretet és az érzelmek nyelvét, a nőnek meg kell tanulnia a tisztelet és az elismerésnek a nyelvét. Hogyha azt mondod a férfinak a szeretlek helyett, hogy olyan biztonságban érzem magam melletted, 100-szor többet jelent a férfinak, mint az, hogy szeretlek. Mert ő ebből ért. Ugyanarról az alapelvéről van szó, a szeretetnek az alapelvéről, csak máshogy értjük meg. Másból vonja le a férfi, meg másból a nő. Tehát ilyen gondolatokat, vagy ilyen mondatokat jó akár előre is megfogalmazni, amíg nehezen megy a nyelv. Ugye, hogy tanulunk meg egy nyelvet, az elején még döcög, bemagoljuk a szavakat, lehet, hogy itt is így lesz. De érdemes ezeket, mert ezeknek egyből óriási hatása van. Tehát ez az egyik első pontom ide, hogy milyen gyakorlati módon lehet közelíteni a férfiak felé, kedves hölgyeim, például így, hogy másképpen fejezitek ki azt, hogy szeretitek. A tisztelet és az elismerésnek a nyelvén. Aztán most egy olyan dolgot fogok mondani, kedves hölgyeim, ami nagyon nem fog tetszeni. Hogy hogyan lehet tisztelni a férfit. Csendben kell lenni. Meg kell tanulni csendben lenni. Bármilyen nehéz is ez, mert a nők mindig trécselnek, mindig zizeg, mindig van valami. A férfinak hihetetlen erőt ad az, hogyha a nő csak csendben van. Miért? Mert úgy érzi, hogy minden oké. Hogy ő képes irányítani ezt a kapcsolatot, képes ezt a családot egyben tartani, nincs semmi probléma. Nyilván van, amikor meg kell beszélni. Beszéltünk is erről, hogy van, amikor meg kell beszélni. Ezt érezni kell, hogy mikor van a férfi olyan állapotban, hogy most jobb csendben lenni. Tehát, hogy most ne erőltessük. Most hadd vonuljon el a kis magányába, hadd merüljön el a semmiben, és mert hogy képes rá,
És akkor őt hagyjuk ott. És hihetetlen erőt ad a férfinak. Ezt tudom, hogy a nőknek nehéz megérteni, mert a nők teljesen máshogy élik meg a kapcsolatot. De higgyétek el, hogy a férfinak az, hogy egy légtérben van a nővel, tehát, hogy ott van a nő. Kicsit arrébb, és nem is beszél, de ott van. Ez ugyanazt jelenti ez a férfinak, mint nektek az, amikor beszélhettek. Nekünk nehéz megérteni azt, hogy nektek meg azt jelenti, hogy beszélhettek, amikor mi csendben vagyunk. Nehéz megérteni, de így működik. Így van. És érzékenység kell ahhoz, hogy felismerjük, hogy mikor mi van, vagy hogy mikor alkalmazzuk, akkor hogy erőltetjük, vagy kezdeményezzük a beszélgetést, mikor maradunk csendben. Szóval ezt érzékelni kell. Jó. Mivel lehet még tisztelni, elismerni a férfit? Dicsérjük meg a testi adottságait is. Dicsérjük meg a testi adottságait. Nagyon sokat, szóval ezek oda-vissza hatások. Ha megdicsérjük a férfinak a testi adottságait, akkor sokkal megértőbb lesz velünk. Mert hogy érzi, hogy tisztelve van, érzi, hogy elismerve van, és ezért ő is könnyebben viszonyul majd a nőhöz. Megértőbb lesz egy-egy szituációban. Nyilván a kettő egymás nélkül nem működik. Tehát akkor működik jól egy kapcsolat, hogyha a nő megkapja a szeretetet, a férfi meg a tiszteletet. Ha ez az érzékeny egyensúly valahol elbillen, akkor nem értjük egymást. Tehát akkor jön az, hogy nem értjük egymást. De miért olyan fontos, hogy dicsérjük meg a testi adottságait a férfinak? Egészen más a férfiaknak a testképe, mint a nőknek. A nők mindig elégedetlenek magukkal, és mindig fogyókúráznak. Egy férfi meg mindegy, hogy mennyire elhízott, odáll a tükör elé, behúzza a zsát, és Schwarzeneggernek képzeli magát, és tényleg elhiszi. És tényleg elhiszi, hogy ő Schwarzenegger. Csak egy kicsit kozmetikázik rajta. Ennyi. Nem. Szóval a férfiaknak a testképe teljesen más. És ezért, amikor csak annyi, hogy van egy hétköznapi szituáció, és akkor csak odamész, megfogod a bicepszét, és még mindig milyen. Akkor az olyan erőt ad a férfinak, hogy utána olyan megértő lesz, higgyétek el. Szóval ez is egy lehetőség, hogy elkerüljük a félreértéseket. Aztán lehet, hogy ez is nehéz a nőnek, csak ez is csendben történik, ez a folyamat. Esetleg egy-két kérdés. Figyeljük, hogy mit csinál munka közben. Tehát csak figyeljétek a férfit, ahogy dolgozik. És tegyetek egy-két megjegyzést. De jól ráütöttél azzal a kalapáccsal a szegre, vagy most mondtam valami blőtt példát. De ügyesen felraktad, és csak nézed, nekidőlsz az ajtófélfának, és csak nézed, és ez erőt ad a férfinak. Mert azt érzékeli, hogy érdeklődsz az iránt, a dolog iránt, amit éppen csinál. Tehát, hogy mutassatok érdeklődést a tevékenység iránt, és nem kell ott sem beszélni. Hogyha egy-egy kérdést feltesztek, akkor úgyis el fog kezdeni regélni a hobbiáról éppen, vagy bármiről. Ezt meg lehet tenni, de... Ha ez nem őszinte, vagy elöltet, akkor rosszul, mint a semmi. Igen. Ez biztos, de valahol meg mégis gyakorolni kell magát ebben a nőnek, mert nem biztos, hogy egyből olyan természetesen fognak jönni ezek a gyakorlatok. Tehát azon a szakaszon át kell valahogy menni. Bár én azt gondolom, hogyha a nőt teljesen hidegen hagyja mondjuk a horgászat, általában mondjuk a horgászat, aztán a nőt abszolút nem érdekli, de mondjuk elkíséri a férfit, és csak úgy nézi, hogy mit is csinál ott a férfi, az teljesen jól működik. Viszont, hogyha ott elkezdi az érdeklődését más irányba terelni, meg nem foglalkozik, meg menjünk már haza, akkor megint ugyanaz, hogy félreértés lesz az egészből. Hogy akkor meg minek jöttél el velem? Hát mondtad volna otthon, hogy nem érdekel. Akkor nem kellett volna eljönni, és a többi. Jó, még egyetlen pontot emeltem ki, hogy hogyan
hogyan lehet tisztelni, hogyan lehet elismerni, hogyan lehet kifejezni az elismerést a férfinak. Hagyjuk dönteni. Jó? Tehát hagyjuk dönteni. Még akkor is, hogyha a nő már régen látja, hogy mi a helyes megoldás. Mert egyébként sokszor így van. Mert a nőknek az agyában van egy 4 magos processzor, a legfejlettebb technológiával, mi meg a Commodore 64 szintjén a férfiakban valahol ott tartunk. Ugye ez a spagetti, hogy minden mindennel összefügg, mire mi kijövünk egy szobából, bemegyünk egy másikba, felvesszük a fonalat. Ti már régen látjátok, hogy mi a helyes döntés. Nem baj, ne hozzátok meg a döntést. Tegyetek úgy, hogy abba az irányba tereljétek a férfit, hogy meghozza azt a döntést, amit ti már rég tudjátok, hogy mi, de érezze úgy a férfi, hogy ő hozta. Sugalhattok dolgokat, hogy nem lehetne úgy, vagy felhozod példaképpen, de mi lenne, ha, és vizsgáljuk meg ezt is, azt is, és a férfi úgy fog érezni, na hát férfi vagyok, hát én hoztam meg a döntést. Ezt ti magatokban elrendezitek, hogy hát, jó, én már fél éve is tudtam, hogy ez így lenne. Jó, szóval ehhez is nagy önuralom, meg önfegyelem kell a nő részéről. Hogy? Lehet. Adott esetben igen, meg ez nyilván nem úgy működik, hogy akkor teljesen ki kell vonulni a döntéshozatalból. Tehát lehet együtt döntéseket hozni, csak hagyjátok, hogy a férfi mondja ki. Hogy érezze. Vagy nem mondja ki. Nagy dolgok nincsenek, csak kicsik, és mindig a feleségem dönt, ez a humoros. Igen, így van. Szóval, hogy ez jó, hogyha ezt egy nő megtanulja, mert ebből a férfi azt fogja érezni, hogy igen, én képes vagyok ezeket a döntéseket meghozni, és irányítani a kapcsolatot. Jó? Lehetne még ezt a témát is folytatni, de én nagyjából idáig szerettem volna eljutni, és csak egy annyi záró gondolattal fejezném be a mai alkalmunkat, hogy sokszor vannak félreértések, és sokszor nem tudjuk akár ezeket a tanácsokat, vagy nem tudjuk egyszerűen megoldani. És nagy veszekedés lesz belőle. De soha nem kell kétségbe esni, és nincsen olyan eset, hogy elveszett. Nincsen olyan kapcsolat, amit ne lehetne megjavítani. Most nyilván nem arról az esetről beszélek, amikor nem összeillő a két ember. Akkor mi hamarabb le kell zárni, minél kevésbé sérüljenek a felek, de amikor tényleg összhang van, és meggyőződött a két fél arról, hogy igen, ők le tudnak élni egy egész életet egymással, akkor nincs olyan helyzet, hogy ha félreértések is vannak, félrecsúszik a kommunikáció, hogy ne lehetne rendezni. Ugyanis mindig ott van egy lehetőség mind a nő, mind a férfi számára, mégpedig az, hogy odaáll a másik elé, és kimondja azt a varázsszót, hogy bocsánat. Ez mindig lehetőség. És tényleg csodákra képes, de nagyon nehéz megtenni sokszor. Önérzetesek vagyunk, büszkék vagyunk, és még sorolhatnám, de ha meg akarom javítani a kapcsolatot, és ha már el is rontottam, mindig helyre tudom hozni egy őszinte bocsánatkéréssel, és ezért fog ez a sorozat úgy záródni, az utolsó előadással 2 hét múlva, amikor ezt a témát vesszük elő. Hogy amikor megbántottak minket, és nagyon sokszor pont azok bántanak meg minket a legjobban, akik a legjobban szeretnek, akik a legközelebb vannak hozzánk. Sérelmeket, fájdalmakat kapunk és adunk, és hogy hogyan lehet ezt feldolgozni. Hogyan lehet túllépni ezen, és ebben milyen szerepe van a megbocsátásnak. Na ezért fogjuk ezzel a témával az utolsó előadást zárni, és szeretettel várok mindenkit 2 hét múlva szerdán erre az előadásra. Most pedig köszönöm szépen a figyelmet, és akkor 2 hét múlva várunk mindenkit a következő, az utolsó előadásra.